overwhelmed with his great knowledge about God. Dávidot nem ez ejti hatalmával, hogy milyen sok mindent megértett az Istenről. David is overwhelmed with the fact that this God knows me. Hanem az nyűgözi le őt, hogy ez az Isten ismer engem. You know, when I fell in love with Marianne, Tudjátok, amikor beleestem a Marianne-be, my thoughts about her wasn't very complicated. akkor a gondolataim ő felől nem voltak túl komplikáltak. I just wanted to see her. Csak egyszerűen szerettem volna mindig látni őt. I just wanted to be near. Csak szerettem volna mindig a közelében lenni. I just wanted to do things together. Azt szerettem volna, hogy csináljunk dolgokat együtt. And so David says, God, you know my sitting down and my standing up. Azt mondja Dávid, hogy ismered, amikor fölkelek, meg amikor lefekszem. That's not theologically very complicated. Ez teológiailag tekintve nem túl komplikált egy gondolat. God's just obsessed with you. Teljesen oda van érted Isten. He watches your every move. Mindent lát, és mindig nézi, hogy éppen mit csinálsz. He has made you the focus of his attention. Úgy alkotott meg, hogy a minden figyelmének középpontjában te vagy. And so I would encourage you to maybe for a while just drop all your thoughts about God. Úgyhogy én azt mondanám, arra biztatlak, hogy felejtsd el a gondolataidat Istenről. Put that to a side. Csak úgy tedd félre egy picit. And just say, God, what are you thinking about Csak me? kérdezd meg őt, hogy mondd meg, hogy mit gondolsz rólam. And in that moment you're going to discover a God who is madly, completely in love with you. És abban a pillanatban megismered az Isten, aki teljesen, őrülten, abszolút szerelmes beléd. A God who adores you. Csodálattal tekint rád. And Imád téged. that's the most easy place to know him. Ez a legegyszerűbb módja annak, hogy megismerd őt. It's the most simple way to know him. Legkönnyebb, legegyszerűbb. Hey, I want to tell you that nothing is an obstacle for God to reveal himself. Szeretném nektek megint elmondani, hogy nincsen akadály azelőtt, hogy Isten megmutassa magát neked. Paul speaks about a God who reveals himself even to those who do not seek him. Azt mondja Pál, hogy megtaláltak engem azok, akik nem kerestek. He is ready to be found. Teljesen kész van arra, hogy megtaláld. He is ready to envelop you with his love. Teljesen készen áll arra, hogy átöleljen az ő szeretetével. Whatever is difficult about knowing God Hogyha van valami nehéz abban, hogy megismerjük Istent, is a difficulty we create. azt mi magunk alkottuk meg. God doesn't hide himself. Ő nem bújik el előlünk. He even jumps into our humanity. Beleugrott ugye a mi emberségünkbe, In the emberi mi person, voltunkba, in the person of Jesus. Jézus személyében. He says, hey, I'll enter your time, your history. Azt mondja, hogy most megőrisítem magamat és a történelmet, minden időt. I'll enter your space so that you can know beyond a doubt what I am like. Mindent azért teszek meg, hogy minden kétség kívül megismerhessd azt, hogy én milyen vagyok. I would rather suffer your violence than do violence to you. Inkább elszenvedem azt minden agressziót, amit ettől jön, de nem fogok rajtad agressziót soha elkövetni. I'm for you. Érted vagyok, és melletted. So to know God is easy. Szerintem Isten könnyű. He's so close already. Mert már olyan közel van. You see, we have often allowed our life experiences to teach us about God. Gyakran fordul elő, hogy az életeseményeinken keresztül, az élményeinken keresztül akarjuk azt, hogy Isten magáról tanítson. And when our idea is of a God that's somewhere else, És hogyha úgy gondolunk Istenre, aki távol levő, who observes us from a distance, aki távolról figyel bennünket, yes, we should have many questions for that God. akkor biztos sok kérdésünk van felé, az Isten felé. Because you could have made things much better than what it is.
Mert azt mondhatjuk neki, hogy hát sokkal jobban is tehetted volna az életemet, mint amilyen. If you are all powerful, Hogyha mindenható vagy, and if you are all loving, all loving, és hogyha tényleg annyira szeretsz engem, then why do you allow this mess in my life? akkor ezt a zűrzavart, ezt miért engeded meg az én életemben? Why do you allow so much evil in this world? Miért engeded meg ezt a sok gonoszságot ebben a világban? But Jesus comes to reveal to us a God De Jézus egy olyan Isten mutat meg nekünk, who understands us better than what we understand ourselves. aki sokkal jobban megért bennünket, mint ahogy mi megértjük A őt. God who is not interested in enforcing His will upon this world, Olyan Istent, akit nem érdekli az, hogy ránk kényszerítse az akaratát, but a God whose power is the power of love. hanem egy olyan Istent, akinek a hatalma a szeretet hatalmában áll, And the power of persuasion. aki így győz meg bennünket. He doesn't just force His will upon humanity. Nem kényszeríti magát rá az emberre, He draws us with His love. hanem a szeretetével húz magához, He draws us with His persuasion és így bíztat bennünket, és így győz meg. into a world that's much better than the world we've had. Egy olyan világba hív bennünket, And so much better than, what we've had. mint egy egészen sokkal jobb életben, mint amit megismertünk eddig. And so we become co-workers together with God Így aztán munkatársai lehetünk az Istennek, in creating a whole new world. abban, hogy egy egészen új világot teremtsünk. He wants to be known. Szeretné, ha ismernénk őt, So He came to reveal Himself. ezért jött el, hogy megmutassa magát. There is much within the Gospels and within the Scriptures that makes God known. Nagyon sok minden megmutatja, hogy milyen az Isten, akár a evangéliumokat nézzük, vagy az írásokat. But I want to remind you of this. De hadd emlékeztessenek arra, Neither Paul nor Peter se Pál, se Péter had the Bible we have. nem volt meg nekik az a Biblia, ami most a te kezedben lehet. Yet they knew Jesus. De ismerték Jézust. Paul says that the mystery revealed is Pál azt mondja, hogy az a titok, amit most megláttunk, it is not Christ in history. az nem a Krisztus a történelemben, nem a megváltó a történelemben. The mystery revealed is not Christ in the future. És a misztérium, a titok, amiben láttunk, az nem Krisztus a jövőben. The mystery revealed is not even Christ in the Bible. A titok az nem Jézus Krisztus ott a Bibliában. The mystery revealed is Christ in you. Hanem a titok az, hogy Krisztus ti bennetek van. So can you see what was the passion within Paul? És akkor innentől megérthetjük, hogy mi volt az a tűz, ami a Pálban volt. Is to reveal to you Christ in you. Hogy megmutassa neked, hogy ott van Jézus Krisztus te benned. Now, I love the scriptures, Én nagyon szeretem az írásokat. but I love it because I know it points to something greater than itself. De azért szeretem, mert egy önmagánál sokkal nagyobb dologra mutat rá. The scriptures testifies to a reality greater than itself. A Biblia, az írások bizonyságot tesznek egy olyan valóságról, ami sokkal nagyobb, mint maga az írás. It testifies to Christ in you. Bizonyságot tesznek Krisztusról te benned. You see, when I get a mobile phone, Hogyha van mondjuk egy mobilom, I can get, the pamphlet that tells me how to use it. van hozzá egy használati útmutató, azt úgy forgathatom. I can read it in all different languages. Mindenféle nyelven elolvashatom. It can tell me how to do an SMS. Megtanít, leírja, hogy kell SMS-t küldeni mondjuk. But I cannot make one phone call with the booklet. De egyetlen egy hívást sem tudok megtenni azon a használati útmutatón. The scriptures testifies to a greater reality. Az írások tehát egy sokkal nagyobb valóságra mutatnak rá. Christ in you. Krisztusra te benned. God is not bound to any tradition, to any past, to any book.
Isten nem korlátozható le semmiféle tradícióra, semmiféle könyvre. God reveals himself. We've had the wonderful privilege of meeting people all over the world. Nagyon nagy élmény számunkra, hogy a világban annyi emberrel, sok-sok országban sok emberrel találkozunk. We've been in the Netherlands just a few weeks ago. Néhány héttel ezelőtt Hollandiában voltunk. And the precious friend there was an atheist most of his life. És lett egy barátunk, ő ateista volt úgy nagyjából az egész életében. And it's just one story of many stories. És ez csak egy történet a sok-sok között. He was outspoken in his opposition to faith. Nagyon nyíltan beszélt arról, hogy mennyire nem hisz ebben az egészben, a hitel. But he became more and more aware of beauty all around him. De aztán egyre jobban kinyílt a szeme, hogy micsoda szépség veszi őt körül. And one day somebody wrote him a very puzzling message. És aztán kapott egy nap egy nagyon furcsa üzenetet. And this email said, if there is a God, he is proud of you. Azt írta az üzenet, ha van Isten, akkor ő nagyon büszke rád. And he sat back and hátradőlt. He just thought, if there is a God. Ha van Isten. And suddenly God showed up. És abban a pillanatban ott volt Isten. He just started weeping. Elkezdett sírni, folytak a könnyei. This is after years of refusing to even think of Ugye this God. sok-sok év elfordulás és elzárkózás után történt ez. He was just overwhelmed by a God who wants to be known. De teljesen hatalmába kerítette az Isten, aki szeretné, hogy megismerje őt. I want to encourage you to just find that place where you just say, here I am. Szeretnélek biztatni benneteket, hogy tegyétek ezt meg, mondjátok azt, hogy itt vagyok. You made me to love me. Azt mondtad, hogy azért teremtettél, hogy szeress. Here I am, love Akkor tessék, itt vagyok, szeress. God wants to make himself known. Isten biztos, hogy szeretné, hogy megismerd. I think there was a second question about why we experience difficult things. Yes. Amikor régóta nagy nehézségekkel küzdik valaki, pedig érti a Máté 6 üzenetét, és mégiscsak jön a sok rossz, végrehajtó, adósságok, stb. Mit tegyen az ember? Ima, bőjt, odaszánás? Vagy mi lehet a megoldás? Okay. Overcome the difficulties. You know, there could be many reasons for suffering. A szenvedésnek sok oka lehet. You can face difficult situations and painful situations for many reasons. Nagyon sok oka lehet annak, hogy fájdalmas vagy nehéz helyzetbe kerülsz. Often we have a misconception that God is doing things to us. Sokszor azt gondoljuk, hogy az Isten az, aki ezeket teszi velünk. But I want to quickly use a picture to help you understand. Hadd adjak egy képet, hogy hát segít a megértésben. You know, when my children were small, 3 years old. Vannak gyermekeink is, amikor még csak 3 évesek voltak. And they want to put their hand on the hot stove. És fel akarták tenni a kezüket a forró tűzhelyre. I would give them a smack and say, no, that's hot, don't touch. Akkor ráütöttünk a kezükre, mondtuk, hogy nem, vigyázz, forró, nem szabad. And I would discipline them because I wanted to teach them. És azért fegyelmeztem őket, hogy megtanítsam őket. So that they would not harm themselves. Hogy ne érje őket fájdalom. So my discipline is for their benefit. Azért fegyelmeztem hát őket, hogy nekik legyen ebből jó. Now when they are maybe older, 6 years old, de amikor már 6 évesek mondjuk, and maybe we out of the house, és nem vagyunk otthon, they might decide, now is my chance to find out what a red hot plate feels like.
akkor lehet, hogy a gyerek úgy dönt, hogy na, ez a megfelelő alkalom, hogy kipróbálja, milyen a forró tűzhely. Now, if they put their hand on that red hot plate and it burns them, És ha oda teszik a kezüket és megégeti őket, that burn is not my punishment. akkor az égés az nem az én büntetésem. That burn is the consequences of their own actions. Ez egy következménye az ő saját cselekedetüknek. And the result of them not listening to my discipline. És annak a következménye, hogy nem hallgattak az én fegyelmezésemre. So sometimes, we've made silly decisions in our lives. Én magam is nagyon sok buta döntést hoztam az életemben. We've made stupid decisions. Hülyeségeket csináltam. And Vagy döntöttem, rosszul döntöttem. and there's consequences to it. És bizony megvoltak a következményei. But even if my son burned himself on the stove, De ha tényleg megégette a fiam magát ott a tűzhelyen, I don't come back into the house and say, well, that will teach you. akkor sem azt mondom neki, amikor hazajövök, hogy na, ez majd megtanít Just téged. let him suffer on his own. És akkor menjél el, majd szenvedj magadba. My heart is still to heal, A szívemben még mindig az van, hogy szeretném őt to meggyógyítani. help, Hogy segítsek neki. to put ointment on, Hogy tegyek rá valami gyógyszert a kezére. to help the healing Hogy process. segítsek neki, hogy meggyógyuljon. And so no matter what we've been through, És ezért aztán függetlenül attól, hogy mind megyünk keresztül, vagy mind mentünk keresztül, God always wants to help. Isten mindig ott van, és mindig csak segíteni He akar. always wants to heal. Mindig gyógyítani akar. Now sometimes we don't know what's happened in our lives, what's caused the problems. Sokszor nem is tudjuk, hogy mi volt